Ebben a videóban megmutatjuk, hogyan rajzolhatod meg gyorsan uplanben az ajtókat és az ablakokat. Az ajtók rajzolásához kattints a felső menüsor harmadik gombjára, vagy használd a 3-as gyors billentyűt. Majd egyszerűen válaszd ki az ajtó egyik végét az alaprajzon, és húzz egy vonalat az ajtót jelző szakasz mentén. Figyelj arra, hogy 40 cm-nél nagyobb szakaszt jelölj ki. Ha végeztél az ajtókkal, válaszd a menüsor 4. gombját vagy a 4-es gyors billentyűt, és ugyanezzel a módszerrel rajzold be az ablakokat is. Ne feledd, hogy az ajtók és az ablakok megadása előtt meg kell rajzolnod a belső és külső falakat is. Törléshez kattints a szemetes ikonra,